Nagyon szép, 2 új Mystic Day modell érkezett. Az első, amit rajtam láttok, ez egy nagyon szuper, nagyon elegáns, nagyon ünnepi, nagyon különleges ruha. A színe egy picit élénkebb, őszi szín, elő zsabó vagy fodor díszíti. Az alsó része az egy picit A-vonalú, és van neki egy rugós, illetve gumis kényelmes öve, amit ha szeretnétek használtok, ha nem szeretnétek, akkor nem kell hozzá felvenni. S-től 2XL-ig érhető el ez a ruha, viszont a tapasztalat az, hogy talán egy picit kisebb, mint a beleírt méret, tehát az SS az egy XS-es méretre is jó fog lenni. És a másik ruha, ami kicsit itt a szürke függöny mögött kameleon módon megbújik, de azért nem olyan szürkécske ez a ruha. Ez egy hurkolt anyagú buklé ruha, ami így őszre-télre tökéletes lesz, és közelebb viszem, hát ha látszódik, nyilván buklé, tehát ilyen kis cirmos, hurkolt anyaga van, és mindenféle szín megtalálható benne, melegíti egy picit a barnás és a narancsos, van benne bés, szürkés, egy kis kékes, és mindez meg van bolondítva egy kis ezüstös cérnával vagy fonállal, S-től 2XL-ig érhető el a ruha, 2 kis díszsebe van itt oldalt, és egy aranydíszítése, és én el tudom képzelni ezzel a velúr hatású kis kabátkával vagy blézerrel, amiből van még egyébként fekete is. Nagyon sok minden érkezett mostanában, nézzétek, illetve figyeljétek a videókat, várunk benneteket szeretettel, és szükség esetén tudunk postázni, és ezt meg tudjuk beszélni telefonon, illetve Messengeren. Kövessetek be minket mindenhol, és gyertek, segítünk, és választunk nektek valami nagyon szépet.